Szia Zsanett, figyelj! Nagyon régóta tetszett, szeretnék veled beszélni négy szemközt, hogyha lehetne, beszéd, de csak akkor, hogyha nincsen barátod, és Szökök útnál szombaton 5 órakor légy szíves, legyél már ott. És a többit nem mondom, nagyon csinos vagy, már nagyon régóta tetszesz, már szerettem volna régóta beszélni veled, de úgy tudtam, hallottam róla, hogy van barátod, addig azért nem szóltam neked, már én nem vagyok olyan férfi, az a srác, vagy aki szól érted, ha nincsen barátod, akkor légy szíves, legyél ott a Szökök útnál 5 órakor, jó? Szívem, nagyon szeretlek már most. Csinos vagy nagyon. Amit tudok, megoldok neked mindent, meg fogok neked adni mindent. Nem tudom, hogy tudod el róla, hogy hol, mint vagyok most. A nénémnél lakok, az etesenémnél. A házamban most a bandék laknak, albéletben, mennyi, 20 év vannak ott. És azt mondta nekem a bátyám és a néném, hogy amint lesz barátnőm, ő ismer tégedet, tudja, hogy nem vagy olyan, mint a többi nő, hogy csak arra az alkalomra, nem csak arra az alkalomra kell lenni nekem, Zsanett, ami megtörténik az, ami meg kell, előbb-utóbb persze, mert hogy tetszesz nagyon, és nem csak arra az alkalomra kell lenni. Én együtt szeretnék veled élni, már nagyon csinos vagy, tetszesz. És megígérem neked azt, hogy nem foglak megcsalni soha, hűséges típus leszek hozzád, mindvégig, amíg élünk.